Ebben a videóban megmutatjuk, hogy mik azok az eszközök, amitől Michelle Obama igazán karizmatikus, mindenkit megragadó előadó tud lenni, és könnyedén a saját maga oldalára tudja állítani a nőket és a férfiakat is. Ez a videó az 5 részes sorozatunk első része. Ebben a sorozatban ismert emberek megszólalásait, beszédeit elemezzük ki, és megnézzük, hogy mik azok a tanulságok, eszközök, tippek, trükkök, amiket te is el tudsz vinni ezekből a beszédekből, és utána később a saját megszólalásaidban tudod alkalmazni őket. Ebben a mai részben Michelle Obama egy beszédét fogjuk elemezni. Ez 2016-ban az elnökválasztásra készülve hangzott el a Nemzeti Demokratikus Konvencióban. Itt tette le Michelle Obama a voksát Hillary Clinton elnökké választása mellett. Ezt a beszédet fogjuk megnézni, hogy hogyan működtek azok a mesterfogások, amiket itt Michelle bevetett, annak érdekében, hogy ez egész közönséget maga mellé állítsa. Az első mesterfogás, amit elleshetsz Michelle Obamától, hogy egy hihetetlenül lelkes és magabiztos beszélőről van szó. Együtt él és lélegzik azzal a témával, amiről beszél, és ezzel teljesen be tudja vonni a közönségét. Egy pillanatra sem éreztem azt, miközben néztem ezt a beszédet, hogy ez ne közvetlenül hozzám szólna. Teljesen be tudott vonni a beszédével az előadó. És az is látszik, miközben beszél, hogy az a téma, amiről éppen szó van, az őt nagyon élteti, nagyon mélyen benne van, nagyon lelkesen adja elő, hatalmas meggyőződéssel képes ezt a közönségének átadni. És hogy miből látszik ez a lelkesedés, ez a meggyőződés? Látszik a testbeszédéből, látszik a beszéd tempójából, sőt, még a hangerejét is úgy választja meg, hogy ez teljes egészében lenyűgözze a közönségét. És nem fél attól se, hogy teljes egészét, teljes valóját belevigye abba a beszédbe, hogy teljes mellszélességgel kiálljon a témája mellett, és ez a lendület ragadós, a közönségen is egyértelműen látszik, hogy mennek vele együtt. Az a lelkesedés, amit ő mutat a téma iránt, az, hogy meggyőződéssel tudja mindezt előadni, és ez a testén, a testbeszédén, a hangerején, a hangsúlyán, a hanglejtésén mind-mind látszik, az hihetetlenül elősegíti azt, hogy az ő üzenete célba találjon a közönségénél. És nem fél a beszédben teret engedni a saját érzelmeinek. Nem csak ez a túlfűtöttség jellemző rá, amikor hihetetlen lendülettel ad elő, hanem fél mondjuk egy érzékenyebb, egy sérülékenyebb oldalát is megmutatni, akkor, amikor egy ponton még el is érzékenyül a beszédben. Ő maga van ott a színpadon, teljes önazonosságban, és teljesen hitelesen tudja előadni azt a témát, amiről éppen beszél. A második eszköz, amivel a nőket, édesanyákat egészen biztos, hogy könnyedén maga mellé állítja, az a személyes történet. Bár Michelle Obama ebben a beszédben amerikai First Lady-ként áll kint annál a pulpitusnál egy hatalmas közönség előtt, mégis egy egyszerű édesanyaként beszél. Behoz egy személyes történetet a saját gyerekeiről, és ezt olyan egyszerű, könnyen megfogható módon mondja el, hogy egészen biztosan az összes nő és minden anya a közönségben könnyedén vele tud menni, vele tud rezonálni, mert bármelyikük lehetne az, aki ezt a történetet elmeséli. Michelle Obama elmondja, hogy ők is küzdenek azzal, hogy piszkálódnak a gyerekek egymás között, sőt a saját gyerekeiknek még azzal is meg kell küzdeni, hogy akár a médiában egyenesen gyűlölködő, pocskondiázó dolgokat hallhatnak, láthatnak a saját édesapjukról, és ez bizony nem könnyű. Megmutatja azt, hogy ők is egy átlagos családként működnek, és hasonló dolgokkal küzdenek, mint bármelyik másik szülő. A férjét a keresztnevén szólítja ebben a beszédben, ezzel is azt hozza be, hogy figyelj, mi is igazából egy vagyunk közületek, mi is csak egy család vagyunk. És ezt egészen biztosan nagyon könnyen befogadják azok, akik ott ülnek, egy idő után már állnak a közönségben és hallgatják Michelle-t, mert úgy érzik, hogy akár őróluk is szólhatna ez a történet. Később egy keretes szerkezetként is visszahozza majd a gyerekeit a beszéd végén, és addigra már tényleg sokan papírzsebkendőért nyúlnak a közönségben. Amit nagyon szépen használ ebben a beszédben Michelle Obama, hogy felépíti azt, hogy a gyerekekért nem csak ma kell tenni, hanem minden nap folyamatosan, és miért Hillary Clinton a megfelelő jelölt erre Michelle Obama szerint. És hogy mivel tudott hatni a férfi közönségre Michelle Obama?
Rengeteg olyan példát hozott a beszédében, ahol híres amerikai férfiakat említ meg, akik igen sokat tettek a saját gyerekeikért. Nagyon jól játszik a beszéd tempójával, egy pillanatra sem hagyja leülni a figyelmet. És ezt azzal tudja elérni, hogy a gyors és lassú részeket kiváló ütemben tudja váltogatni. Ezzel fenntartja az érdeklődést, és még az olyan részeknél is, amikor egy kicsit érzelmesebb dolgokról van szó, akkor sem hat ez annyira csöpögősnek, tehát nem veszíti el a férfi közönséget, hanem a dinamikus előadás módjával ezeket az érzékeny részeket is úgy képes átadni, hogy azt egy férfi közönség is jól át tudja élni, és magáévá tudja tenni az üzenetet. Amivel még hatást gyakorol a férfi közönségre, az nem más, mint hogy hogyan kezeli azt, amikor a közönség belelkesül a hallottak során, és tapsal, sőt olykor füttyel biztatják őt arra, hogy gyerünk is folytassa. Ilyenkor azért megilletődhetne, de nem ezt teszi. Szorosan tartja a gyeplőt a kezében az előadása végéig. És nem enged annak, hogy magával vigye a közönség lelkesedése, hanem ő tudja, hogy milyen irányba szeretné ezt a beszédet elvinni, tudja, hogy mi az üzenet, tudja, hogy mi a célja a beszédének, és ebbe az irányba tart végig, semmi sem tudja kizökkenteni. Ez a határozott és magabiztos kiállás mindenképpen imponáló a férfi közönség számára. Összefoglalva, Michelle Obamától a következőket érdemes eltanulnod, hogyha lelkesítő beszédeket akarsz tartani. Az első, hogy bátran engedd bele magadat, a lelkesedésedet, engedd, hogy átsüssön a beszédeden, annyira, amennyire neked ez lendületben és érzelmileg önazonos. A második, hogy használj személyes történeteket, és ezt a személyes történetet egyszerűen és könnyen érthetően add át. A harmadik pedig az, hogy vezesd biztos kézzel a közönséget, hogyha te lelkesítő beszédet akarsz tartani, legyen nálad az irányítás, határozott testbeszéd, határozott kiállás és hang, és vezesd te a közönséget. A negyedik pedig, hogy megfelelő arányérzékkel váltogasd azt, hogy mennyi érzelmes és mennyi meggyőző elemet használsz a beszédedben. Nagyon szívesen hallanánk a tapasztalataidról, miután a gyakorlatban is kipróbáltad ezeket a tippeket, vagy amiket elleshettél Michelle Obamától ebben a beszédben. Ezt a beszédet egyébként itt megtalálod a leírásban, egy linkben, nézd meg nyugodtan, tényleg egy fantasztikus, magával ragadó erejű beszéd. Nagyon szívesen hallanánk a tapasztalataidról, miután gyakorlatban is kipróbáltad ezeket a tippeket, akár írd meg itt kommentben, vagy hogyha esetleg mást is megfigyeltél Michelle Obama beszédében, ami rád intenzíven hatott, akkor bátran írd meg azt is, kíváncsiak vagyunk, hogy te miket vettél észre. Ha pedig szeretnéd továbbfejleszteni a beszédkészségedet, akkor iratkozz fel erre a csatornára, a jövő héten pedig várunk téged a következő videóban.